Sziasztok, Tiroxin92 vagyok, és most pedig be fogom mutatni, hogy is lehet berakni ezt az egész parkour módot. Na szóval, lent lesz a leírásban 3 link, ez a 3. Ezt tetszőleges sorrendben letöltitek. Itt az elsőt, ezt a narod.ru-t, ezt csak rákattintotok és már le is szedi. Jó. Meg kell a Cleo 3, meg a IMG tool. Ha van IMG tool, akkor már lista vagy. Na szóval, hogy letöltöttem már régen. Itt van a Cleo 3. Futtatás. Futtassuk. Next. Elfogadom. Itt a GTA Sunrise mappát keresed meg, nekem itt van már. Next. Itt nem kell kattintani semmire. Tovább. Itt se, csak tovább mész, install. És kész is van. Finish. Ugye ezt csinált ide egy Cleo mappát. Ide valahova. Na, szóval vissza kell menni ide. Meg kell keresni a... Letöltöttünk a Parkour 40 módot, meg kell keresni. Nekem már itt van. Oroszul van, ezért segítek benne. Itt van ez, hogy Cleo. Itt van az, hogy Cleo. Ezt megfogjátok. A Sunrise mappát megkeresitek, és most lesz a nagyon nehéz, figyeljetek. Fogom és áthúzom. Ennyi lenne. Na, készen is vagyunk. Aztán van itt, hogy pad.ifp anim, és a pad. Itt van animba, bementek, és behúzzátok. Nem kell kitömöríteni, én csak be szoktam húzni. Na szóval, aztán kell ez az IFP, parkour.ifp, ezt egyszerűen kihúzzátok az asztalra, nekem itt van már. Jó, most jön az IMG tool, ezért kell. Igen, ezzel nem foglalkozunk. Pardon. File, open. Itt megkeresik a GTA 3 lemezképfájlt, és megnyitjátok. Aztán kell itt olyan, hogy commands és add. Asztalra rámentek, ha oda mentek, ahova raktátok a pad IFP-t, és megnyitás. Na, ennyi lett volna a mód. Sziasztok!